Üdvözöllek, kedves néző és vagy hallgató, én David vagyok, ez pedig a hely, ahol csak beszélgetünk. Végre megszületett a várva várt harmadik epizód is, ami statisztikailag azt jelenti, hogy túléltem hasonló projektek átlag élettartamát, mert legtöbbször 2 epizód után kiszállnak az emberek, és ez egy big win. És bár nem olyan ütemben tudok posztolni, mint ahogy szeretnék, mert azért nem túl egyszerű sok szempontból összehozni egy ilyen beszélgetést másokkal, de azért igyekszem konzisztens lenni majd, amennyire csak lehet. A mai kedves vendégem az első hölgy lesz a show eddigi hihetetlenül hosszú történelmében, őt pedig Barbinak hívják, és ő egy volt kliensem, akivel azóta is nagyon jóba maradtunk, és ő olyan igazi állatokkal suttogó, hiszen egész életében állatokkal foglalkozott kb. És most is kutyakozmetikusként tevékenykedik már sok-sok éve. Szóval a témáink nagy része az főként a négylábú kedvenceinkről és a velük való viszonyunkról fog szólni. És csak egy apró disclaimer még kezdés előtt. Aznap, amikor felvettük a beszélgetést, már éreztem, hogy valami nem az igazi a közérzetembe. Ezt még lehet most is hallani a hangomon. De láss csodát, akkor estére már sikerült is lebetegedni rendesen, szóval, hogyha bármi zavart éreztek az erőbe, vagy valami nem az igazi ebbe a beszélgetésbe részemről, vagy a hangom részéről, akkor az igazából csak ennyi. Sajnálom, én is ember vagyok, és nem lehetek mindig a toppon. Ettől függetlenül kívánok jó szórakozást és fülelést, és csak hogy én is egy picit kunyeráljak, hogyha tetszik ez az egész, azért kérlek szépen dobj egy lájkot, és esetleg egy feliratkozást is, mert az algoritmus istenei azok nagyon szeretik ezt. Na meg hát az én lelkem is örülni fog egy kicsit. Sziasztok! Csak ennyi, hogy igen, hogy pont ezen gondolkoztam, hogy 2023 márciusában kezdtünk együtt dolgozni. Olyan rég már? Bizony. Mindjárt 3 éve. Bizony. Öregszem. G4-be bemerészkedtem, egy pár hónapig csak futópadozni, mert nem emlékszem, aztán mondom, nekem edző kell. Igen, én emlékszem, akkor mondtad, hogy te már milyen régóta láttál, meg kiszemeltél, mint edzőt, meg mindenkit megnéztél. Így van. Én nem emlékeztem, hogy te ott voltál. Hogyne, hát hogy emlékeztél volna, még persze. akkor nem jártam a futópadokhoz, szinte semmit. igen, te később kezdted. Igen. Aztán lenyomtunk egy évet, és akkor így utána nyitottam a kis boltomat, az általában boltomat, és utána választani kellett, hogy akkor edzés, vagy boltozás, de hát én ültem ott a boltba így pont 24 márciusában, stílszerűen az első éves évfordulón akkor. Tényleg. Hát meg utána már én is megköszöntem magamnak is a munkámat, és amúgy is ez lett volna a vége. De mesélj egy picit arról, ugye megbeszéltük, hogy ma semmi nagyon polgárpukkasztóról nem fogunk beszélni. Nem. Kultúrátak maradunk. Ezt tudom, hogy mindenkinek. Egyébként nem gondolnád, milyen nehéz embereket ide csődíteni, hogy így beszélgessünk, tehát most előtted is legalább 3 lemondás volt, vagy ilyen megbeszéltük, aztán csak nem úgy van, mert az utolsó pillanatban mindenki kihátrál. Izgulósak. Meg olyan, hogy nem akarok hülyeséget mondani, vagy félek. Pedig vágás csodákra képes, nem mondtad nekik? Igen, hogy félnek, hogy ki mit fog szólni, meg stb. Vagy ilyen, hogy jó, csináljuk, és aztán mégsem. Tehát ezért is nagyon örültem, hogy jöttél, mert én tényleg akarom ezt vinni és csinálni, és nem lehet. Hát már olyan régóta mondtad, hát nem is lett volna szívem lemondani. Meg én is kíváncsi vagyok, hogy magamra, hogy nem fogjátok látni az előzetes, de hogy itt mennyi beállítás volt előtte, mindegy, David szerencsére kivágja. Igen, majd meg lesz a vége, és akkor ez nem is jó, hagyjuk az egészet. Storno, nem járulok hozzá. Majd kicenzúrázok, és akkor megvan. Majd engem levágsz róla, csak a hang marad rajta, azt jó volt. De megbeszéltük azt, hogy ugye szakma, mind a ketten foglalkozunk dolgokkal. Én emberekkel, te pedig inkább emberekkel, de főleg állatokkal. Ez így jól hangzik. Kettő hol fedi egymást, hol nem. Hát mesélj kicsit a karrieredről, hogy... Karrierem? Hát ez úgy volt, hogy én mindig is állatokkal voltam körülvéve, nekem minden végzettségem, szakmám állatokkal kapcsolatos, de kutyakozmetikus, azt pont nem akartam lenni. Igen, ezt akartam kérdezni, hogy egyáltalán sűrítsük le a kört, hogy igazából mivel foglalkozol.
Kutyakozmetikus vagyok, és kutyusokat panzióztatok. Egy áteldebb boltom is volt, de azt egy év alatt bezártam, most szüneteltetem, majd még hagyom egy kicsit kiforni a dolgokat, hogy lesz-e még belőle valami, vagy csak egy jó kis lendületet adott, és másfele indulok el, azt még nem tudom, de nagyon jó kis tapasztalat volt. Zárójel bezár. Igen, azért nem akartam soha kutyakozmetikus lenni, mert engem mindig a szakmai, meg az igazi kutyás világ érdekelt, és én addig azt láttam, hogy a kutyakozmetikából, hogy oda olyan emberek hordják a kis kedvenceiket, akik gyerekpótléknak használják, abszolút nem tudják, hogy a kutya milyen egy ösztönlény, mennyire összetett, micsoda érzelemvilága van, tetszere, hanem csak ilyen muszájból, meg felvállal. Mondom, én ilyen emberekkel nem akarom magamat körbevenni, akik csak ezért hordják. És 2012-ben megcsináltam diploma után az állatorvosi asszisztensit, mentem is munkára jelentkezni. A diploma után mit diplomáztál? Csak egy... Természetvédelmi mérnök lettem. Hát ezeket nem tudtam. Nekem is tök jó, érdekes kérdések ezek, amiről ismerjük egymást 1000 éve, és akkor kiderül, hogy ja, természetvédelmi mérnök is volt. Az amennyi emberrel te beszélgetsz, nem sértődöm meg, hogy nem tudsz minden önéletrajzi adataimat. Meg tudod, hogy sokszor így csak elbeszélgetünk témák mellett, hogy valahogy sose jön fel, hogy ezt is csináltam amúgy. Persze. Szóval megvolt a diploma, és akkor utána... Így van, az agráron megszereztem a természetvédelmi mérnöki diplomámat, utána a híres vezérállatorvosi centrumba mentem ezt a képzettséget megszerezni. Ez volt az első csapatuk akkor ráadásul, nekik is extra új volt ez a történet, de még mindig vannak ott olyan emberek, akik azóta is ott dolgoznak, ami szerintem akkor hatalmas nagy szó igen. mai világban, és mentem egy doktornénihez állásra jelentkezni, hogy szeretnék, mint állatorvos asszisztens dolgozni, és azt mondta, hogy hát asszisztensre éppen nincs szüksége, de kutyakozmetikus kellene. Hát ezen nem múljon. Mi az nekem? Elmentem. Lelkes pályakezdő, nem akartál. Mindent is elvégzek. És akkor megcsináltam a kutyakozmetikusi tanfolyamot. Egy 6 hónapos tanfolyam volt akkor is. Szerencsére akkor még sokkal több gyakorlati oktatás volt, mert majd erre is szerintem kitérünk, de most van egy tanulóm, és ő online végezte, holott ez egy gyakorlati szakma, na mindegy. És mire visszamentem a doktornénihez, addigra már asszisztensre és kutyakozmetikusra is volt szüksége, és kettő az egybe. Így indult a pályafutásom. Ott a rendelőben, ott igen, időszakos rendelések voltak, délelőtt 4 óra, délután 4 óra, és akkor én a kettő közötti szakaszban akkor megcsináltam a kozmetikásokat. Nagyon jó fej kis doktornéni. És akkor eleinte nem érezted magad úgy egy kicsit nem csalódottnak, nem ez lenne a jó szó, hogy csak hogy hát nem teljesen ezt akartad csinálni, és úgy belecsúsztál, vagy egyből már úgy megszeretted, és nagyjából tudtál haladni a flow-val? Nem éreztem ilyen visszalépésnek, meg nagyon örültem, hogy egy gyakorlati szakma, rögtön ráéreztem. Az oktatóm is nagyon dicsért, hogy volt hozzá érdékem. Szegeden végeztem el egy spániát tenyésztő csajszikánál. Nagyon jó élmény volt. Gyorsan is mentek a dolgok. Aztán továbbképzésekre is mentem, már ott is meggyőződtem. Igen, ez nekem ez biztos az lesz. Igen, uram, bocsánat, én ebben jó vagyok. Hát még őszintén most, ha belegondolok, nyilván nem vagyok annyira tisztában az egész szakmáddal, viszont azért ez is az utóbbi jó pár évben kezdett nagyobb lenni, tehát még 10-15 éve ez a szakma is, mint mondjuk az enyém, az edzősködés, az még nagyon-nagyon gyerekcipőbe járt. Nagyon kevés volt, aki ezzel foglalkozott, kevés suli volt, most már gondolom Dunát lehet vele rekeszteni. Így van. És még nagyon gyerekcipőbe járt sok szempontból, hogy mit, hogy oktatnak. Így van. Meg látod, én sem láttam bele, tehát hiába voltak mindig is kutyáim, ráadásul szerkesztőrötacsik, amiket trimmelni kell, és azt gondolnád, hogy kozmetikushoz szóltak, de ez ott vidéken ez annyira távoli történet volt, hogy volt is egy ilyen beszélgetésem az egyik vendégem, hogy le van döbbenve, hogy ebből manapság meg lehet élni, hiszen ő is úgy nőtt fel, hogy kutyának kinn a helye, vashordóba, láncon, nem hogy kozmetikushoz fogadjuk, mondom, bizony, most már ruhácskát veszünk neki, nem mindegy, milyen eledel teszik, jobban főzünk rá, mint magunkra, tehát erre majd vissza kell térjünk, csak emlékeztes, mert nem pont így fogalmazta meg a kérdést, de ez nagyon jó, hogy említetted, mert kíváncsi vagyok majd a véleményedre. De akkor mondhatjuk azt, hogy nem ez volt az elsődleges álom vagy cél, hanem ugye elkezdtél az állatos vonalon indulni, és akkor specializálódtál igazából ebbe az amire szükség volt, amit kívánt, a munkaerőpiacára indultam. Igen, de én is valamilyen szinten úgy kezdtem, hogy nem, nyilván akartam például edző lenni, de
nem az volt az elsődleges elképzelés, hogy biztos edző leszek, hanem valami, ami emberekkel foglalkozik, meg stb. Csak úgy olyan hirtelen történtek a dolgok, és csak na jó, akkor elvégzem az edzősulit. Tehát, hogy ezek, és akkor a többi az már história, hogy benne maradtam, és azt csináltam. De amúgy gyerekkorodban is így nagyon állatos voltál, vagy... Persze, rajtam is végigment ez a hullám, hogy állatorvosnak kéne lenni. Csak aztán a tanulmányaim közben ugye bizonytalanodtam, hogy nyelvtudás szükséges hozzá, hogy rengeteg pénzbe kerül, akkor még csak Pesten volt ilyen suli, és és ezzel teljesen úgy elengedtem, meg főleg miután belekóstoltam az asszisztenciába, hogy mondom, töredék annyiért, és ugyanúgy tűz közelbe lehetek. Mostól kezdve már nem is akartam állatorvos lenni. Ezt úgy fogalmaznám megint csak az én nyelvezetemen, hogy én is mondjuk lehet, hogy szeretnék pszichológus lenni, de az nagyon sok év tanulás, meg pénz, meg minden, úgyhogy beérem azzal, hogy edző vagyok, és majdnem ugyanazt csinálom, meghallgatok embereket, ha kell, mondok egy-két okosat, de hogy nem tudom azt mondani, hogy terapeuta vagyok. Ugyanazt csinálod félig meddig, de mégsem, és megkapod a jobb részét kevesebb felelősséggel. Igen, azért állatorvosnak lenni már egy kicsit több felelősség. Majd erre is van vonatkozó kérdés, mindent maga tempójába. De akkor szerintem nem is kérdés senkinek, aki most ezt így látja, hallgatja, hogy azért szereted csinálni. Nem munka, nem pénzről szól, már rég nem csinálnám 12 éve, tehát hogyha ez csak egy felszínes dolog lenne. Ez nekem is úgy tűnt kívülről, amikor mindig beszéltél róla, vagy mesélted a sztorikat, hogy nem, sokszor szerintem még magaddal csesztél ki, hogy azért is jobb munkát végez, vagy bevállaltál olyan helyzeteket, ahol a gazdi egy seggfej volt, vagy akármi, és te mégis azt mondtad, hogy jó, mert én nekem ez fontosabb, vagy a kutya egészsége, vagy valaki nagyon ramaty állapotban volt, akkor na jó, megcsinálom így, meg jó, bevállalom még ezt is, -5 órán van a napban, de igazából nem baj. Igen. Úgyhogy ez nagyon ritka, megbecsülendő igazából, főleg ennyi év után, mert én megtapasztaltam, milyen a kiégés például, és majd esetleg téged is megkérdeznek, megint csak egy későbbi ponton, mert minden olyan jól halad a beszélgetés, de én most mindent megállítok, és nem fogok azért se megtörni a ritmust. De ha már itt tartunk, akkor most két irányból megtámadva, ha egy dolgot, vagy akár többet is kéne felhozni, mi az, amit leginkább szeretsz benne? A kreatív vonalát. Az, hogy néha még engem is meglep, hogy mit lehet kihozni egy kutyusból. Egy olyanból is, ami nagyon elhanyagolt volt, hogy én is azt mondanám, hogy koppasztós, az azt jelenti, hogy képpel lenyírod, a fején egy kicsit próbálsz menteni, de talán ez. Meg amikor jönnek a visszajelzések, hogy a kutya egészen másképp viselkedik utána, hogy mert van sajnos tényleg különbséget kell tenni gazdik, meg tulajdonosok között, mert sajnos vannak olyan kutyatartók, akiknek semmi érzéke a kutyához. Már bocsánat, de tényleg úgy tud tartani 15 évig egy kutyát, hogy semmi kötődése nincs vele, és abszolút zéró nyecte, és akkor ilyenektől jön a visszajelzés, hogy látja a kutyán a változást, hogy más a viselkedése, nem olyan ugatós, nem olyan kiállhatatlan. Azért ezt én is megmondanám az embereknek, hogy próbáld meg, hogy a hajadat csak hagyod nőni, mondjuk 5 évig ne nyúljál hozzá, és ne mossad, semmit se csinálj, és nézd meg, milyen jó kedved lesz. Miért gondolja azt, hogy a kutyának az jó, hogy mondjuk soha nincs hozzá nyúlva, vagy sórumán ki se lát a fejéből, meg 5 kilóval nehezebb. Igen. Az mind plusz edzés. Igen. De egyébként, tehát ezek szerint nincs séma, mert én úgy képzelném el, hogy mondjuk van egy kutyafajta, és akkor nagyjából annak mindig ugyanúgy csinálod meg a fizimiskáját? Vagy? Az a kiállításvonal, amire gondolsz, ha egy kutya kiállításra viszünk egy fajta tiszta kutyát, akkor ott megvannak az előírások, hogy hogyan kell kinézni. Vannak ilyen zsiványságok, hogy kozmetikusnak végül is az lenne dolga, hogy a hibákat javítsa a szőrrel. Tehát, hogyha nem elég kerek, de a mellkasa, van egy kis súlyfelesleg, egy kis ez, egy kis az, de ott igen, ott megvan az előírás, hogy hogyan kell kinéznie, de onnastól kezdve, hogy hobbitartásban van egy kutya, szabad rablás. A gazdi ízlése, élethelyzete dönti Szerintem sokszor a gazdiknak fingjuk nincs, hogy mi lenne, vagy mi passzolna a kutyához. Azt szeretem a legjobban szabad kezet adni. Azt akar, tök jó lenne, én is azt mondanám, hogy csinálj valami csodát vele, és old meg, te biztos jobban látod, én most nem okoskodok, hogy ilyen legyen a farkicája, vagy a hátán a szőr, vagy akármi. De biztos van az a vonal is, aki megmondja, hogy szerintem így kéne kinézni. Igen, na az szokott a legkevésbé jól sikerülni, amikor ilyen jó, akkor úgy csinálom, hogy te szeretnéd, és akkor nagy hallgatás.
Nem merik megmondani, hál' Istennek. Csak én, tudod, mosolyog, bólogat, nagy hallgatás, és akkor legközelebb jön, most szabad kezet adnánk. Aha. Ó, mennyivel szebb lett, hát igen. Igen, már ennyi év után nem is kell ebbe beleszólni. Igen, úgy fogom csinálni. Esetleg majd egyszer lehet mondani, hogy lehet, hogy nem a legjobb ötlet, de megcsinálom szívesen. Jó fej szoktam lenni, hogyha a gazdi mit messziről jött, vagy gyalog jött, akkor nem túráztatom, mert amúgy azt szeretem, hogyha ott hagyják a kutyust. Akkor sokkal jobban viselkedik a kutya, hogyha nincs ott az ismerős. De hogyha valamiért ott marasztalom a gazdit, akkor szívesen megkérdezem, hogy na, látsz még valamit a fején, igazítsam el. Ha már itt vagy, akkor mondd el nyugodtan, hogy mit meg hogy. Ez tök jó, tök jó. Hát lényegében akkor ugyanazt csinál, mint egy fodrász, csak tényleg állatfodrász, nevében is benne van, de azért sokan szerintem nem így gondolnának rá, meg nem. Pont fordítva működik, sokszor a fodrásznak mondom el, hogy a fejem alapján csinálj már valamit, te, amit jónak látsz, és soha nem azt kapom, amit gondolnám, hogy ez jó lesz, hanem egy dolgot tudok, és akkor azt csinálom mindenkinek. Olyan fodrász is van, igen. Tehát igen, biztos ez itt is szerepel. Persze. És mi az, amit nem szeretsz mondjuk benne, ha lehet ilyet mondani? Hát talán csak a kiszámíthatatlanságot, már tudom, hogy ez nem úgymond a szakmai része. Szerintem ez inkább lehet a vállalkozói. Igen, az a vállalkozói létformának a kiszámíthatatlansága, de úgy kozmetikában nem is tudnék negatív dolgot mondani. Esetleg azt, hogyha nem becsülik meg a munkádat, nem hozza sűrűbben, irreális elvárásai vannak. Az emberekkel mindig a leglázebb, tehát a kutya része, azzal nincs baj, nem tudnék olyat mondani. Igen, meg kicsit tehát szerintem úgy a te szakmád is, mint az enyém, ez egy idézőjelben luxus szakma, még sajnos mindig így kell hívni, pedig abszolút nem kéne az legyen, hogy mi vagyunk mindig az elsők, akiket leépítenek az emberek, hogyha úgy van, tehát mindig ha anyagi gondok vannak, vagy bármi időhiány, vagy akármi, akkor vagy nem viszem a kutyát kozmetikushoz többet, mert azt megspórolom, vagy nem megyek edzeni, vagy valami, aztán majd jön a többi, a műkörmös és egyéb, azért ők szerintem feljebb vannak mindig a hierarchián, mint mi. Szóval szerintem ez is egy nagy hátulütője, ez biztos te is tapasztalod, hogy ilyen szempontból is kiszámíthatatlan, hogy nem tudsz valakire számítani, hogy mindig jönni fog, és mindig megmarad. Igen. És mit tartanál úgy alapvetően nehézségnek az egészbe? Mert azért biztos van olyan része, amit nem tudom, bejön egy kutyafajt, és azt mondod, bazd meg, ezzel kurva szar dolgozni, már vagy viselkedésből, vagy a szőréből adódóan, vagy akármi. Inkább csak ez a része, hogyha fegyelmezetlen egy kutya, hogyha abszolút nem kapott képzést, ha nincs szocializálva, akkor az én fegyelmezésemet sem fogja érteni, úgymond. Hát ez, amikor egy kis túltenyésztett valami ideggyenge, oda keveredik. Igen, ezeket így hívjuk. Ezt használni fogom emberekre is. Vannak. Oda keveredik az asztalomra, és akkor másfél órán keresztül ő az életéért küzd, pedig csak a bundáját akarom megkaparintani, nem a vérét, és ez a rész, ez nehéz. Amikor értetlen a kutya is, a gazdája is esetleg, akkor szerinted sokszor most ez teljesen random, így jut eszembe egy csomó kérdésre, sokszor a gazdának a jelleme kijön a kutya jelleméből is? Csak ennyit lehet megmondani, hogy kutyás ember vagy nem kutyás ember. Ezt tudom, az előbb is mondtam, de ez nagyon furcsa, hogy vannak olyan kutyatulajdonosok, akinek abszolút nincs kötődése a kutyával, és ezt meg lehet mondani. Dísznek tartja, mert trendi, vagy most menő ilyen-olyan kutyát tartani, igen, vagy van kutya, hogy legyen nincs kutya. kontroll alatt a kutya, rosszabbik esetben jönnek ezek a viselkedészavaros kutyák, amikor megjelenik a gazdi gyenge energiája, hogy ilyen misztikusan fogalmazza, és onnantól kezdve kifordul magából a kutya, és agresszívá válik. Sok ilyen volt már. Megjelenik egy tomboló kutya, amint átveszem a pórázt, és kimegy a gazdi. Gazdinak megköszönjük a jelenét, onnantól kezdve kenyérre lehet kenni a kutyát. Érdekes. Mert tudja, biztos, hogy az a feszkó benne van. Tehát én is azt gondolnám, vagy ezt tartanám realisztikusnak, hogyha a gazdi is mondjuk nagyon izgága, vagy stresszes, vagy ugye alapból fegyelmezetlen a kutya, és akkor még az energia is rárakódik, amilyen a gazdi alapvetően, az nagyon ki fog jönni rajta, és hogyha tényleg ott hagyják, vagy másra bízzák. Ahogy megváltoznak az energiák, a kutyával rögtön nincs baj. Egy spáni ellen volt ilyen, teljesen ki volt magából fordulva, gazdi átadta a pórázt, elment, rátette az asztalra, gyönyörűen végig dolgoztunk másfél órát, lehetett fürdetni, lehetett vízkicsapatozni, ami egy nagyon hangos szerkezet, minden megvolt.
letettem a földre, nyakörv, pórász, hihi, haha, még ott simogatóztunk meg minden, megjött a gazdi, visszaadtam neki a pórász, a kutya rám támadott. Megérezte a gazdának a gyenge energiáját, onnantól kezdve én kikerültem a körből. Te már érezted, hogy baj van, hátraugrottál kettőt? Nem, én se nem, pancser voltam, ja. Tehát visszaadtam a pórász, és a kutya fölött átnyúltam a gazdihoz, már pedig ezt tudjuk, hogy feje fölött pitickász, az fenyegetés jelent. Komolyan, ezt jó tudni, ezt lejegyeztem. És annyi szerencsém volt, hogy póráz megfeszült, csak azért nem tudta elkapni a karomat. Amúgy a gazdi tudod, az csak állt, az azt se tudta, mi történt, nem is reagált, meg úgy nem is adott neki jelentőséget, hogy a kutya meg akart harapni. Tehát. Jaj, csak játszik, mindig ezt szoktam, hogy csak tudod, nem harap, az már rohan feléd a kutya. Csak megkóstolt, nem persze, csak így lóg a karodon, az... Semmi baj. Ruhát fogja, nem téged. És vannak ilyen trükkjeid, hogy mondjuk, ha jön egy ilyen kis vadabb kutya, hogy mivel állítod meg, vagy van valami jól bevált taktika, hogy nyugtatod le? Hát csak ez, hogy bekötöm a szájukat kézzel, onnantól kezdve le szoktak nyugodni, nem ütöm, nem verem őket, nem ordítok velük, annak semmi értelme. Mindig azt szoktam mondani hasonlatnak is. Én egy jutifalatra gondoltam, hogy valami nem, azt nem fogják elfogadni stresszben, a jutalomfalatot se. Mindig ezt szoktam mondani a tanítványomnak is, hogy ordíthatsz fel, az ugyanúgy, mint neked is külföldi ordítanának, hogy mit csinálj. Tehát utána meg elkezdenek ütni, verni, mert nem azt csinálok. Tehát nem lenne túl előnyös. Nem. Meg vannak a félelmi, agresszívek, de most persze a kutyapszichológiában nem fogunk belemenni. Minél jobban ledominálod, annál jobban ki fog fordulni magába, meg vannak, amelynek sokkal kevesebb fegyelmezés is elég. Aha. De nekem ez a bevált, bekötöm a száját, onnantól kezdve nyert ügyem van, mert már nagy kárt nem tud bennem tenni. És egyébként az működik, hogyha mondjuk, nem tudom, lágyabban beszélsz vele, vagy akármi, vagy valamit mondasz neki, ami szépeket suttogsz a fülébe. Ezek nem. Ebből nem értem. Nem lesz semmi baj, minden oké. Ilyen ASMR stílusú belesúgod. Füstölő meg nem működik. Jó, ezt is jó tudni, majd meglátod, hogy miért kérdezem ezeket. Kipróbáltad? Nem, majd rátérünk, ez azt szerintem a végére lesz ez a kérdés. És van olyan szempont, amiből azt mondanád, hogy ez a szakma kurva könnyű, mert szerintem lehet, hogy sokan nem látnak bele, mi az, amire nem gondol egy külsős, hogy egyébként ez miért lenne tök egyszerű, vagy tök laza. Hát még mindig van egy varázsa, ilyen, ahogy mondod, hogy abszolút nincs az embereknek fogalma róla, hogy ez hogy néz ki egy kozmetika, néhány felnőtt emberek olyan zavarba tudnak felhívni, hogy hogyan, mit is mondjanak, mit kell csinálni, úgy, mert neki fogalma sincs, az nem baj. Megbeszélünk egy időpontot, és csak bízd rá. Csak gyere ide, hozd el, aztán... Persze, elmondom a cím, itt van, gyere, kész, leteszed, tényleg ott hagyja, ott, persze, itt lesz másfél órát, és én hívlak, és tényleg ennyi. Hagyta, de hát nem tanítottuk, nem baj, nem kell tanítani ilyenekre. Azért tanítottak engem. Én tudom, én mindenre gondolok. Ez tök érdekes, amit én sem tudnám elképzelni egyébként, hogy néz ki egy kozmetika, hogy mi van benne, gondolom hajszárítóhoz van. Valamilyen kutya hajszárító. Igen, itt fordítva van, tehát amikor elmész egy fodrászhoz, akkor ott rögtön hajmosással kezdenek, mindegy, hogy most hajvágásod lesz, vagy csak beszállítjátok, de itt a kozmetikában pont fordítva van, tehát ez a koszos, csutakos bundához nem dobjuk be rögtön a fületébe, nem állunk, nem pocsékolunk rá se sampont, se vizet, semmit, vagy kibontjuk kefével, vagy leeldúrjuk géppel. Az egészet. Az olló az már csak akkor mondtad, hogy ilyen speckó gépek meg ollók vannak, amik nyilván nem ugyan, mint hogyha az én kis zsenge hajamat vágnám, hanem ilyen full. Igen, speciális élesztetést igényelnek sajnos. És ez Debrecenben valamiért nincs. Még mindig postázva, pedig hát Debrecenben piacirés, hogyha bárki ezt szeretné megcsinálni. Gondolom nem is olcsó ez a sok eszközt mindig karban tartani egy folytában. Hogyne, nekünk havonta kell élesztetni őket. Wow. Nem úgy, mint egy fodrásznak, aki szerintem azt se tudja, szerintem meg se tudja mondani, hogy mikor élesztetik. Lehet, hogy fél évente. Egyszer kérdeztem talán max az ollóid, de szerintem a nyírógépeket még nem is kell nekik. Igen, hogy bizonyos időközönként igen, de nem olyan gyakran, semmiképp se havonta, havi szinten. Hát nálunk csak másabb a sok koszmó miatt, mert a kis szemcsék azok rögtön veszik ki az élét. Persze. A gépfejnek, az ollónak, mindennek. Meg hát az szőrtől is függ, ugye, hányféle, annyi fajta. Wow. Hát azért vannak kihívásai benne, meg gondolom azt te kellett kitapasztald a saját bőrödön szépen lassan, hogy most még fajtával mi működik jobban, milyen stílus. Lehet, hogy csomó dolgot nem is tanítottak, hanem csak így adobták. Igen, egy tanfolyamon azért csak alapdolgokra van idő. Lásd, egészségügyi dolgok, szemtisztítás, fültisztítás, karomvágás tartozik például bele.
trimmelés az egy rendes fizikai több órás munka, azt még csak-csak érintjük egy alaptanfolyamon, de amikor frizura készítés van, lásd, Bichon, Yorkshire Terrier és ismertebb kis tipikus kozmetikázós fajták, na azt menet közben tanulod meg. Arra nincs idő, hogy ott elallózgassatok, amikor 10 ott álltok egy kutya körül, ott nincs idő arra, hogy mindenki egyesével lássa, hogy mit is kell, vagy hogy kipróbálhassa. És van ilyen kedvenc kutyafajta, akivel szeretsz dolgozni? Kozmetikával? Hát az, amelyik normálisan viselkedik, mindig az a kedvenc. Hát... Retrieverek, mert nem csinálnak semmit, csak oda bekullognak. Ők a legpörgősebbek. Igen? Retrieverek, nem. Miért ilyen ellentétes? Van, aki azt mondja, hogy tök nyugisak, valaki azt mondja, hogy tök pörgősek. Hát mindig az a vadászkutyák azon a pörögni. Jó, hát időskorúban meg elhízottam, meg hasonlóan, meg nincs apportírozva, az lehet, hogy ott fog neked ott órákat. Bár lehet, hogy én rossz mintát nézek, mert ugye például nekem arról mindig a Bolyai utcás akit a múltkor láttál, mondtad, hogy itt van egy elszabadult retriever, mondom, nem, az a virágboltos kutya. Igen, és ez már második generációs, mert volt egy öregebb is, ez már szerintem szegény meghalt. De már ez is... Átvette a stafétát. Ez is elég öreg látszik rajta, és mindig csak kullog, mindenki megsimogatja, de futni nem láttad soha életében szegény, csak így bóklászik össze-vissza sokszor egyedül az utcán, és mindenki is ismeri. Közepén ülne és el van. Én csodálkoztam is, hogy te nem láttad még soha. TikTokon jött utána velem szemben. Már videót készítettek róla, hogy ilyen menő virág volt. Ez ilyen legendás, ilyen utcakutya. Jön egy kicsit határfeszegetőbb kérdés. Hogy mit gondolsz azokról, akik mondjuk lenézik ezt az egész szakmát, vagy tegyük fel, hülyeségnek tartják. Ugye mondtad, hogy kulturálisan oda kellett érjünk az elmúlt 10x évben, hogy azt mondják, hogy ez egy legitim valami, hogy nem az, hogy a kutya az kivaló, meg nem kell ezzel foglalkozni, minek nyirogatni, minek pepecselni az egésszel. Hát, de hogy embereket meg szoktam téríteni, tehát... Igen? Tudom, mint a hosszú egy jó marketinges... Igen, de meg szoktak változni. Nem. Igen, le vannak tőle hűlve, hogy erre van igény, ugye, itt forgalom van, de őket is úgy lehet amúgy meggyőzni, tehát amikor ebbe a szakmai oldalába belemész, hogy mi is lesz jó annak a kutyán, mitől fogja magát jobban, pont amit mondtam is, hogy láss csodát, soha nem hordták kozmetikával a kutyát, egyszer volt, és teljesen megváltozott a viselkedése, na őket így lehet meggyőzni. Hát az ennyire szélsőségesen fogalmazva, hogy lenézik, a szakmát azért az nem... Vagy legalábbis nem mertem mondani, nem mertek oda jönni. Hát szerintem vannak azért tipik, én tudom, hogy a sajátomat is lenézik, sőt, én magam is sokszor. Hát sose értettem, igen, hogy egy személyedző munkáját miért nézik le. Hát... Mit nem értenek rajta? Igen, akik azt mondják, hát csak számolni állott az edzőn. Én sokkal összetebb, ne vicceljünk már. Igen, 2 nál a vásár, tehát én tisztában vagyok vele, hogy a szakma bizonyos aspektusai nagyon könnyűnek tűnnek kívülről, meg az is, hogy nem nagyon van belépőszint, tehát mindenki kikiálthatja magát. Azért szerintem nálatok ritkábban fordul elő, hogy valaki a semmiből kikiáltja magát kutyakozmetikusnak, és akkor vett egy ollót, és most már mert lenyírta a kutyáját egyszer rosszul, és most már én bárkinek a kutyáját megnyírhatom. Meg hát a lényeg az, hogy nincs belépési szint például nálunk, az nagyon sok olyanokat is bevonz, akik semmilyen szintet nem akarnak hozni, hanem ez tök könnyű, akkor elkezdem én is csinálni, és ezzel fel van egy kicsit higítva az egész szakma, hogy nem tekintenek úgy rá, mint egy igazi szakma, és hogy ezek igazi szakemberek is értenek valamihez, hanem sokszor azt gondolják, hogy hát ezt én is tudnám csinálni, meg bárki tudná csinálni. De társadalmilag az ilyenek kiesnek, mint ahogy a mi szakmánkban is. Tehát, hogy amikor nem kutyás ember kezdi el, mert vannak ilyenek is, hogy annyira a pénzt látja benne, hogy ez most egy divat szakma, ez mennyire könnyű biznisz, azok úgy is lemorzsálódnak. És szerinted most erre úgy tekintenek, mint divat szakma, vagy régebben volt, vagy van valami leemelkedés? Tanfolyamokban úgy látom, hogy özönlenek még mindig. De benne vagyok ilyen kutyakozmetikus csoportban a Facebookon, ami átöleli az egész országot, tehát mindenhonnan benne vannak, és mint a tetoválószon, nem tudom, olvastad, de hogy amennyi tetkó szalon nyílik, 2-szer annyi lézeres szalon, ahol eltüntetik
Igen, Igen. ezt nem... És a kozmetikán is Ez ezt tök látom. érdekes, de nem lep meg valahogy. Kozmetikában is ezt látom, hogy brutál mennyiségű ember elvégzi a tanfolyamat, de aztán még egyszer annyi hirdetés, ahol konkrét, egész készlet, amit soha nem használt, eladó, az élet úgy hozta, neki ez mégse jön be, és igen, ez egy másik ilyen, horror szerintem mennyiség. rákfenéje ezeknek a könnyen beléphető szakmáknak, hogy sokan belekezdenek, mert azt hiszik, hogy milyen könnyű lesz, és akkor megvesznek mondjuk minden eszközt, hogy elvégzik a képzéseket, csinálják egy fél évig, és utána jönnek rá, hogy hoppá, ez nem, abszolút nem az, amire elképzeltem, mert tök jól hangzik ez, és a ti példátokra szerintem ráhúzva, hogy jaj, hát állatokkal foglalkozok, hát imádom az állatokat, akkor az már egy pluszpont is, hogy hát nyírni kell, hát nyírogatni is szeretgetek, próbáltam, majd betanulom a maradékot, az is jó, de nem gondolnak bele, hogy milyen az, mikor mondjuk reggel 8-tól délután 6-ig megállás nélkül, hogy még kb. Ebédelni nem sincs meg időd. főállás mellett, Igen. hétvégen. Egymásnak adják a kilincset a kutyák meg az emberek, és akkor nem... Vagy pont, hogy nem jönnek, nem találják meg, alig vannak, de a költségek meg ugyanúgy ott vannak. Tehát Igen, tehát nem válogatott. gondolják át sokszor. Nem. Ezt mondom, nálunk is ez van, hogy amíg mondjuk egy-két embernek segítenek a terembe, azt mondják, hát ez tök jó, ezt tök jól tudom csinálni, és amikor oda jutnak, hogy mikor reggeltől estig ott kell üljél a zajos, bömbölő terembe, és 15 embernek a bánatát magadba szippantani, és utána menj haza jókedvel, és ezt csináld meg a következő 500 napba is, akkor azt mondod, hogy ja, erre nem gondoltam. Tehát azt már nehezebb átgondolni, milyen, mikor egész napot kell legyél, és tényleg Igen, egy persze, full munkaként. bele-belekóstolsz, akkor izgi, de amikor megjelenik a monotonitás, akkor az már... Igen. Tehát én mindig mindenkinek azt mondanám, hogy az összes ilyen szakmában inkább mint egy mellékállás kezdjenek bele, és szépen lassan építgetni felfele. Aztán majd utána látják, hogy ez okés, vagy tűrik azt a monotonitást, meg azt a... Lehet egy csomó olyan egyéb dolog van, amire nem számítanak, hogy ez nekik nem fér bele. És tehát akkor nem érzed azt, hogy annyira nagy lenézés lenne. Tehát nem... Például nekem volt olyan, hogy nem akartak kiadni lakást azért, mert edző vagyok, és azt mondták, hogy hát, és maga keres annyi pénzt, hogy ezt meg tudja fizetni, vagy ilyenek, és kibaszottul semmi között hozzá, hogy mennyi pénzt keresek. Ha megírok egy szerződést veled, akkor annyit fogok fizetni. Tehát mondom, nálunk szerintem nagyon stigmatizált, és megértem. Most is megértem, hogy visszakerültem mondjuk a munkaerőpiacra, hogy mennyire nem jól mutat a CV-n, és senki rád nem néz egy ilyen háttérrel, hogy mondjuk 10x évig edző voltál. Tehát sajnos benne van ez sok szempontból, pedig mondom, én úgy gondolom alapvetően, hogy minden munka egy igazi szakma, hogyha egész jól csinálod, és miért lennél kevesebb, mint ilyen sokáig bárki benne más. voltáltak, valószínűleg akkor. Igen. Pontosan, csak valamihez értünk, vagy valamit csináltunk. Igen. Mit gondolsz alapvetően, kivel nehezebb, az állatokkal, vagy az emberekkel? Az emberekkel egyértelmű. Mindig velük a nehezebb. De jó, most nem általában kérdezem, hanem maga a munka alatt. A gazd itt is érvényes, én például ezt izéktől hallom, tanárismerősöktől, vagy valami, hogy meg például orvosoktól sokszor, hogy nem a gyerekekkel van mondjuk baj, hanem a szülőkkel. Mindig ott jóval több probléma van. És szerintem ez úgy képzelem el, hogy nálad is valamilyen hasonló sztori lehet, hogy szerintem a gazdik ezerszer több problémát. Hogyne, persze. Tehát van a túlféltő gazdi, az a baj, van a nem törődöm gazdi, az a baj. Gondolok itt arra, hogy nagy nehezen megérkezik a kutyával, de hiába csörgetem meg, neki szólok időben, van, hogy eltelik fél óra, mire érte a kutyáért, szerintem az sem fair, mert hát most mi van akkor, ha ott hagyta a kutyát, hát van hely, nem? És akkor még akkor nem is tudja ezt, hogy panzióztatok, vagy valami. Itt hagyhatod 2 hétre is, bazd meg. Igen, csak nem lepődik meg, hogy többe fog kerülni. Hát igen, meg a túlféltő, amelyik ott se akarja hagyni, minden problémába belemagyarázza, hogy akkor ezzel már rohanni kell állatorvoshoz. Az állatorvosokat is nagyon szeretem, amikor nincs ötlet, hogy mi a baj a kutyának, akkor megkérdezik, kozmetikusnál nem voltak, hogy akkor az lesz a baj, tehát amikor nincs ötletük, hogy mi a baj. Biztos valami rosszat csináltál. Igen, meg ez a mindent is
valósíts meg rajta, de én otthon nem vagyok hajlandó vele foglalkozni, és sűrűbben sem vagyok hajlandó hozni kozmetikába, de mégis úgy nézzen ki rögtön egy alkalom alatt, mintha ez kiállításokra járna ez a kutya, azt is nagyon szeretem. És mindig csak annyit szoktam mondani, hogy csomós bundát nem lehet rövidíteni. Tehát ezt vagy ledúrjuk, és újra növesztjük, de vannak bonthatatlan csomók, nem. A rasztát nem lehet már utána visszarasztázni. Nem lehet belőle sejmesszört csinálni. Tehát vannak, ideiglenes raszták vannak a fodrászatban, de a kozmetikában nincsen. Ja, tehát hogy miért valaki tényleg oda jön, hogy azt mondja, hogy ebből csinálja, mint hogyha full egyenes szőrű lenne, vagy javítsd ki. Meg egy egészen más fotót mutat, akár egy más fajtára, hogy ezt így ki kéne hozni, és azon a kutyán van 3-szor annyi szőr, ennek meg már ki lett csetkelve, a szeme meg otthon kiszabadították, meg a szája meg hasonlók, és azt tollóz össze szépre. Tehát nem tudok mindent. Ja, megmondtad, hogy azért otthon is lennének feladatok, vagy kellene csináljanak valamit így a kutyákkal, hogy nagyjából karban tartsák őket. Persze, ugyanúgy lehetne fésülgetni. Vannak ilyen nagyon szerencsés egyedek, amelyik nem csomósodnak, pedig nem csinálnak vele otthon, meg olyan is, amikor tényleg szegény gazdi csinál, de nem jól, és mégis csomós lesz a kutya, és nem tudjuk hosszú szőrbe tartani, pedig az lenne a vágya. Meg van ez is, aki egyáltalán nem foglalkozik vele. Wow. Csak tényleg ilyenkor, vagy nem tudom, ez egy empátia kérdés, hogy most csak fel kell tenni a kérdés, hogy én örülnék neki, hogyha a hajam úgy nőne és állna is lenne, hogy hozzá se nyúlok fél évig mondjuk. Csak azért, mert az egy állat, nem számít, hogy az is szenvedhet emiatt, mert mondjuk... Nem. Amikor már egy esztétikai problémát okoz az udvarba, akkor jut eszébe, hogy akkor esetleg elhozza. Ja, hogy nehogy már a szomszédék azt igen, lássák. vendégek jönnek, meg nagy takarításra, akkor a kutya is nézzen ki a kb. Ilyen van, nem? Úgyhogy azért az ünnepeknél egy kicsit megugrik a Természetesen. Vannak nagyon aranyos gazdik, karácsonyi fotózáson részt vesz a kutyát, és akkor ezt direkt megkérdezem, és merre a fehér szőrű kutyáknak direkt vannak ugyanúgy fehérítő samponok, mint a nőknél szőkehajra a hangosító sampon, és akkor az nem sokáig tart azért az a fehérség, akkor azt úgy időzítjük, hogy legalább 2 napon belül legyen, és akkor mehessen fotózásra fullosan. Van ez a vonal, meg van ez a tavasszal, ősszel, megnyíratom kopaszra is kész kategória praktikusan. És olyan volt már, vagy szokott lenni, hogy mondjuk esküvőre ilyen már tudod, ez is divat néha, hogy a kutya viszi az oltárhoz a fején a gyűrűket, vagy tudja a franc. Még olyan megkeresés, hogy ennyire komoly szerepe legyen. Igen. Olyan sajnos viszont volt, hogy most egy kislány szülei súlyos diagnózist kaptak, és akkor ezért legyen alaposabban megfürdetve a kutya, meg hipoallergéne, hogy legalább egy kis kutyaterápiát kapjon a kislány, hogy emiatt hozták kozmetikába, mert az orvos direkt megkérdezték, és hogy ott lehessen vele a kutyus. Na, ez tök érdekes, én nem is gondoltam, hogy ilyen fajta sztorik is lehetnek. Sajnos. De egyébként pozitív, hogy odafigyelnek még erre is ilyenkor. Igen. A teljes kétségbeesés mellett még a kutyus is eszükbe jutott, hogy na, azzal is segítsenek a kislánynak. Így nem, általánosságban nem szoktál félni, amiatt, hogy most te itt másnak a kedvencével dolgozol, vagy bármi hülyeség történik, nem tudom, leesik az asztalról, mert vergődik és eltöri a lábát, vagy mondok valamit, mindig, hogy ez mégis valakinek a szemefénye, mert lehet, hogy valakit annyira nem zavar, jó előfordul, de azért szerintem a legtöbb ember nagyon zokon venné, ha valami történne. Van, persze mindig aggódok ezeken. De vannak a lazagazdik, amikor tényleg történik is valami, uram, bocsánat, belecsípsz a fülébe, vagy főleg egy ilyen rasztáspulinál emlékszem, hogy bontottam kifele a lábán, a gép nem is boldogult vele, ollóval kellett ott milliméterről milliméterre csiprennem, persze meg is sérült a lába, de a gazdi az teljesen megértő volt, aki dolgozik, az hibázik, azt mondta, vannak ilyen hozzáállások. Jó, meg az egy nagyon nehéz azért egy puli, hát szerintem ilyen a legnehezebb kategória. Hát igen. Nagyjából. Igen. Bisonokban is volt már olyan, ami olyan szinten el volt hanyagolva, hogy több órás. Azt hitted puli. Utána derült ki, hogy baszki, ez nem is. Ez nem rövid lába puli, hanem bármilyen bison volt. Na mindegy. Jézus. De történt is már egyébként most ezeken kívül valami nagyon nagy gebasz, vagy ilyen félelmetes sztori, hogy utána se tudtad, hogy a picsába oldom ezt meg, vagy mit. Befestetted a kutyát fejéről feketére, vagy nem? Nem én voltam a hibás, olyan volt. Most az érzékenyebb gyomrúak azok várják, mert pörgessenek előre, vagy nem tudom, vagy némítsák le. Kifütyüljük. Jó, hogy annyira rossz egészségügyi állapotban volt a kutya, hogy kipotyogtak a fogai.
Au. Az kemény menet volt. De mi ez, a vitaminhiány? Igen, hát annyira el volt már fogkövesedve, olyan gyulladás volt az ínnye, ugyanúgy, mint az embereknek is van ez az énsorvadás, és már nincs, amit tartja, stresszelt, tombolt, és ez már elég volt, hogy repüljön a fog. És akkor hogy reagáltál, vagy egyáltalán tudtad, hogy most mi történik? Én szörnyen, engem elkapott a hányinger. Áó, de hallod, hogy mi kopog. Így látod, hogy repül, így rázta a fejét, azt így valami elszabadul, jó. Jaj. És ott az érintetlen gyökér, tehát látszott, hogy az teljesen úgy szabadon. Tehát nem kitört, hanem az kifordult az állkapocsból, és hát így, jó, mondom, én hívtam egyből gazdit, mondom, gyere, ez történt, folytassuk, ne folytassuk, vagy jó, mondom, ne ijedj meg, hogy véres a pofája, mert ez történt. Hát, egy nagyon laza gazdit kaptam, és mondta, hogy hát igen, idős, előfordul, folytassuk a munkát, hogy legyen tényleg. Szóval tök jó, legalább megspóroltuk a fogorról. Igen, mondta, hogy a jobb alsó az amúgy is kilógott neki adott mindig. egy kis borravalót. Tessék, tök jó megoldotta. majd extrába. Jó, ez jó. Fú, hát az azért lehet, hogy betolnék ilyenektől. Szerencsére lekopogom, még semmi nagyon extrém nem történt nem esett senkire. Nem esett ki senki foga, meg semmi ilyesmi. Senkire se esett rá a súly. Tegyük fel, szituációs játék, hogy kliens vagyok, és viszem hozzád a kutyát. Mivel könnyítem meg az életed? Bár most már az előző beszélgetések alapján úgy van elképzelésem. És mivel teszem magam abba a kategóriába, hogy ez a hülye idióta balfasz? Hát ez, hogyha ha nem érkezik időben, ha nem akar visszajönni a kutyáért, vagy hamarabb jön a kutyáért, ez ilyen kiesős kategória kb. A legjobb az, amikor gyalog érkeznek, pórázon sétáltatja, elvégzi a kis dolgait, még odakint az utcán, és így gyomorra. Ez így biztosan hangzik, de hogy ne egyen előtte a kutya, mert én fürdetés közben annyira meggyomrozom szegényt, hogy átdörzsölöm, mozgatom, az asztalon is a hasa alatt ki van kötve, vagy még stresszel is hozzá, akkor az neki egy nagyon diszkomfort érzet. Igen, ezek tök jó, hogy elmondod, mert lehet, hogy pont valaki nézi, és azt mondja, hogy jó, legközelebb, ha ilyen helyre megyek, vagy eddig gondolkodott, hogy vigyem, ne vigyem, akkor most már tudja, hogy nagyjából mi a folyamata. Hogy, igen. Látod, ez ilyen a közjóért csináljuk. Hát meg igen, hogyha folyamatosan aggódok, mindenért szarakodok, ez se jó, az se jó, többet kívánok, akkor gondolom nem fog sűrűben szeretni. hozom, mégsem. Tehát, lemondom az időpontot, bár ez szerintem ilyen általános, ez senki nem örül neki. Persze senki nem szeret, de hát most vannak olyan dolgok, amit tényleg nem tehetsz, óhatatlan, meg ez a leghamarabb időpontot szeretném, tehát úgyis azt fogom adni. Igen, a tegnapi időpontot lehetőleg. Igen, az is késő lenne. De el van hanyagolva a kutya, jó, akkor az nem 3 nap alatt hanyagolódott el, tehát akkor legyen már jó az az időpont, szóval amit felajánlok. Eddig észre se vettem, hogy ilyen így volt. Így van, de jönnek a vendégek, tudod, és akkor most azért lett hirtelen sürgős, igen, azt kevésbé szeretjük. Meg hát ez, amikor már olyan szintű az elhanyagolás, például a karmok annyira túl vannak már nőve, akár így az 5., ami a levegőben van, vagy hátul, hogyha farkas karmai vannak, a 4 helyett egy plusz van neki, egy 5., meg egy 6. mondjuk, ami nem szerencsés, hogy már csigásodva nő, belenő a talpárnába, na azért az már egy kicsit nem majd, hogy nem állatkínzás kategória. Igen, meg az neked is hát jóval több meló, meg pepecs. Hát, hogy nem. És arra nehéz azt mondani, hogy figyelj, biztos 2 óra múlva kész leszek, ezzel csúsztatod a többiek programját. Meg hát fájdalmat okozok a kutyának, nem fogja értékelni, tehát ezért... Igen, nem leszel te se a barátja. Nem leszünk haverok, igen, utána. Hiába segítek rajta. Valamit még akartam ezzel, de pont kiment a fejemből. Sorry, semmi baj. Hát most már parasztorit, azt közben mondtál, hogy volt ilyen, de hogy mondjuk egy valami vicces és megható. Hát vicces sztoriról nekem az jut eszembe, akkor kijön a vidék szépsége, és hogy milyen szállítási megoldások vannak itt a gazdiknak. Amikor egy kis nájlonszatyorba hozza a kutyát. Ja, ilyen van. Biciklis kosár, hatalmas nagy műanyag kosár, és akkor az gumipókozva, meg oda kötve, csomagtartóra a kutya. A kedvencem egy kisfiú volt, roller, azon rajta a hátizsákba benne a kutya, és valahogy úgy rákötve úgy a szerkezetre, mert a kormányon is fogta,
megérkezett, amit tudtuk kiszabadítani, de én annyira röhögtem, mert a kutya az látszott, hogy ez mindent hagy, az csak ott lógott. Ő élvezte a sorsát, igen, elfogadta. Ő el volt, hogy rollereznek a faluba, és ő tökre élvezte. Megmondom, ez nagyon új vonalas sztori, mert ez a rollerezés még az 1-2 évben lett így nagyon felkapatva. Mondjuk lehet, hogy nem beszélytelen, kicsit. Igen, ez más tészta, most csak a viccesre mentünk. Csak poénos. Hát meg olyan volt, hogy valaki nagyon vicces izét akart, nem tudom, írt be a szerelmem nevét a kutya oldalába, és majd én kiengedem. Nem, csak viccesen szokták bejelenteni őket esetleg, amikor nem tudják, hogy a kozmetikában a szakkifejezéseket, meg nem is kell persze, meg nem is, nincs is ötletük, hogy mi fog történni a kutyával, és akkor bejelentik úgy, mint egy autót, hogy alvázmosást kér, meg full tuning, meg fényezéseket. Minden lesz, igen, kerékcsere. Igen, teljes generálemben. Értem. Olajcsere. Ez tök vicces lenne, hogyha valaki oda úgy hirdetnéd meg magad, hogy így lennének leírva a dolgok, és max alá kis zárójelbe, hogy ez ezt jelenti, ez azt jelenti. Igen, mint a gyerekmenü a éttermünkben, tudod, ez a nem vagyok éhes menü, meg... Igen, vagy a csajom nem tudja, mit akar, és akkor ugyanaz, csak mondjuk egy fél adag, mint a tiéd. Ez érdekelt az előzőek alapján is, hogy most mennyi évet csinálod az egész jó, már 10 plusz év az bármiben nagyon jó, hogy te hogy látod így maga az állattartás, meg a kutyatartásban, hogy változtak a trendek így az évek alatt, vagy mindig láttál-e valamit, hogy ami mondjuk 10 éve nagyon menő volt, és nagyon elfogadott, azt most már úgy annyira nem követik, vagy ez lehet akármiben képzelheted, most bizonyos fajtáknak a felkapottsága, ja, persze, vagy maga mondom állattartás, ahogy tartanak emberek állatokat. Fajtát, ahogy említetted, az mindig vannak divat hullámok. Mindig más és más. Hát most a tacsi az nagyot megy. Ez sajnos igen. Sajnos? És azért sajnos, mert tudod, amit felkapnak divatba, azután a szaporítóknak az áldozatává esik, boldog-boldogtalan, mindenféle példány mindenkivel elkezd fedeztetni, és abból mindig csak ilyen beteges, rövid életű valamik lesznek. És ők szegények, ha jól tudom, amúgy is eléggé kis törékeny állapotuk van mindenhogy. A tacskó az egy kitűnő fajta lenne, de a törpetacskó, amit most kitaláltak, az szegény, az allergiás, az a betegségre hajlamos. Még például egy hagyományos kis szákessző tacsú, neki nagy fanatikja vagyok, vagy a minden városban, minden lakásában ott van már a fekete csertacskó, azok még tapabíróak, azok még bírják. Igen, de tényleg most az óriásit megy, tehát bárhol mész, mindenhol tacsisok. Így van, most épp a Maltipúnak a szezonját éljük, ő egy uszkár és bisonnak a keveréke, és most ez a legújabb veszélyforrásunk, a keverékfajtákat próbálják honosítani, meg újabb és újabb különböző fajtákat összehozni, mint például ez a Maltipú is. Én lekopogom, én úgy kozmetikusként szeretem, mert az uszkárnak a szőre jön ki rajta, ami egy nagyon jó alapanyag, nem hullik, nem vedlik, meg nagyon jó kis tartása van. De van már dudlünk is, a goldikat, amikor keverik, amikor ugyanez a Maltipú vagy uszkár megjelenés nagy méretben, megjelenik egy lehetetlen kezelhető szőrrel, ilyesmi veszélyek most vannak. Meg hát ugye az elmúlt pár évben, szerintem még egy 5 évvel ezelőtt, akkor az izé volt mondjuk nagyon népszerű, mik ezek a kis bulldog, meg a... Francia bulldog? Meg a másik, a mops. Azok is... Ők régebben. A bulldog az még most is tartja, a mops az már kifele megy, ők már annyira nem kapósak. Hát, már azok is szegények úgy szét vannak tenyésztve a végtelenségig. 8 év max az életkoruk, állandó légzési nehézségekkel küzdenek, nem tudnak fedeződni, nem tudnak fialni, állandó császármetszésre hordják őket, hogyha valaképp szaporítósat játszik el. Nem szerencsés. Nem tudom, én alapban nem vagyok kutyás, de ezek miatt főleg nem is biztos, hogy mernék, vagy akarnék. Vagy hát ez egy full kínzás, meg tudom, hogy egy olyan iparág alá adom a lovat, aki legtöbbször eléggé kizsákmányoló, és nem éppen jó praktikákkal van.
és nem tudom, hogy mások olyan szépen előadják ezt, hogy jaj, milyen kis kutyát vettünk, és ettől a szaporítótól, stb., és hogy ez miért okés. Holott lehet, hogy sokkal enyhébb dolgokra azt mondják, hogy na ez nem megengedhető társadalmi szinten. Ebben még úgy érzem, nagyon nem lehet egyszerűen az emberek fejébe beleverni, hogy miért adjon inkább 350 000 egy kutyáért, ahelyett, hogy 50 000 is megkapja azt a kutyát, hát vagy akkor beoltatom én, mi van akkor? Nem lehet nekik elmagyarázni, mi a különbség a szaporító és a tenyésztő között. A tenyésztő, aki mindenféle egészségügyi szűréseket végez, és nem fogja odaadni 8 hetes kora előtt a kutyát, és nem fél évente szaporítatja a szukákat, és így tovább, és így tovább. Nagyon, nagyon nehézkes téma. Hát meg gondolom, ahány ember annyiféle, mert akkor két tenyésztő vagy akármi látja ezt, akkor azt mondja, a kurva anyád miért ilyet mondasz, mert nem érted a mi oldalunkat, stb. Tehát szerintem ahány ember annyifele szakad ez az egész. Hogyne. Meg én azt tapasztaltam, hogy így más állatos vagy épp szakemberrel beszélgettem, és hát nagyon nincs egyetértés sokszor például olyanokban, hogy most akkor hogy kéne nevelni a kutyát, vagy mi számít jó nevelésnek, vagy jó megközelítésnek egyáltalán. Abba viszont alakulunk. Igen? Abba viszont már alakulunk, ugyan a takarmányozást is említeni akartam, hogy én úgy látom, hogy a kozmetikusként is ezt tapasztaltam, hogy egyre tudatosabbak a takarmányozásban, főleg, hogy allergiába úszik már nem csak az ember, hanem az állat is, és a képzésekben. Már tökre egyértelmű, hogy ha veszek egy kiskutyát házhoz, akkor viszem kutyaiskolába. Vagy, ha még menő, meg házhoz hívják a kutya kiképzőt. Na ez szerintem jó dolog. Igen, de ezt én is egyre több embertől hallom, hogy ez már azért az már elég elfogadott, hogy viszik. Ez most fut felfele, ez az utóbbi pár évben jött, ez ennyire lett ilyen hétköznapi emberek között is használva ez a kutyakiképző, Hát, de szerintem pont azért, mert tudják, hogy ez nekik is a javukra válik, tehát megéri azt a pénzbefektetést, hogy egyszer jól megtanítod a kutyát. Persze, hogy ne lakja le a lakást, hogy legyen valami közöd a kutyát, tudja vele kötődést kialakítani, mert az nem elég, hogy eteted, itatod meg, naponta 2-szer leviszed sétálni, azt még nem nevezzük kötődésnek, sem szimbiózisnak, se semmi. Hát igen, az egy tartás, tehát semmi más igazából. Azt meg kell tanulni. Néhány embernek meg kell, valakinek jön magától, persze, hogy kapcsolatot alakítik a kutyát, de valakit meg kell rá tanítani, hogy ezt hogyan oldja meg. Igen, hát meg ugye maga az, hogy látod, hogy most már egyre több kutyafuttató nyílik például, és ott nem lehet úgy szocializálni, hogyha kimész és a kutyát hótneveletlen. Mert másnak beengeded, azt tudsz neki, igen, vagy lesz kutyaviadal, vagy nem. Másnak is problémát fog okozni, mondjuk én még azért mindig hagyján vagyok, de szerintem sose a kutyát hibáztatom, mert mindig a gazdi hibája, de hogy én, mint futó, azért nem egyszer van, hogy valaki hódbalfasz megy a kutyájával, és engedi, hogy nekem ugorjon, vagy utánam kapjon, vagy elém álljon, vagy bármi egyéb, és mondom, nem a kutya hibája szegényé, hanem ez a gazdi, mert sokszor figyelmetlen is, vagy nincs megnevelve, hogy ugye jön egy futó, az, ami a kutyának mindig egy ilyen jó célpont, hogy valaki épp szalad, hogy akkor egy kicsit közelebb húzzon, vagy valami, hanem így, jó, hát mindegy az. Kutya nem bánt, igen, úgy van vele. Meg ha eltaposom, vagy nehogy Isten megbotlok benne, vagy valami az én hibám lesz, hogy miért nem néztem meg. Tehát, persze, meg ne bántsd a kutyát. Igen, az sűrűn záporoztatom a kurva anyákat, hogyha olyan szitu történik, és sőt volt már olyan, hogy versenyen valami balfasz állt a pálya szélén a kutyájával, és a kutya nekem ugrott, hogy én pont szélen mentem, és ezt nem hiszem el, bazd meg, hát itt megyünk egy csomóan, azt a kutyádat ide engedett közé. Igen. Hát ez, néha csak fogom a fejem, hogy azért egy kicsivel több eszünk legyen már. Meg mondom, én alapból kicsit félek is a kutyáktól, úgyhogy ezek nem jó visszacsatolások nekem abszolút. Hát persze. És ja, még annyit a trendekhez, én még azt is láttam, hogy szerintem azok meg már kimentek, ugye a bison, meg ezek az egyéb kis nagymama pincsi fajták és családi pincsik. A palota pincsi az kiment, igen, a shih tzu sem. Azért azok így olyan 10 éve, akkor meg nagyon... Igen, meg még régebben. A bison azért az még tartja magát, a máltai selyemszőr, a yorkiet, azt töretlen, azt imádják a yorkshire terriert. Hát főleg, hogy a kis frizurát könnyű belőle készíteni, csurizni lehet, meg hasonlók. Kis cukik jól néznek ki. Igen, meg hiperaktívak. A legtöbb fajta szerintem. Ilyen szempontból tényleg a hiperaktivitáshoz már így, meg most már szépen átolvadunk a kutyatartás témájába, hogy azért én tudom, hogy mindenkinek más lehetőségei vannak, és emiatt ne vegyük el az állattartás jogát, de hogy alapvetően én nem látom jónak azt, hogy mondjuk mint egy ilyen lakásba a kutyát tartani, mert sajnos
valószínűleg több helyigénye és mozgásigénye van egy kutyának, mert mi emberek el vagyunk a lustulással sokszor, de szerintem egy állatra nem szoríthatjuk rá azt, hogy na most nem mozogjál annyit. Vagy... Hát én azt szoktam mondani, most szigorúan hangzik, vagy nem, szóval kutyát, nem kötelező kutyát tartani. Tehát az egy drága dolog, szerencsére nem luxus, de nem az élettere egy lakás. Vannak persze szerencsés egyedek, amelyik maximálisan el van, és eléli úgyis a 15 évet komótosan, de kell nekik az inger. Most az a kis sétával, az a 10 perces sétával nem kap annyi ingert, amiért kielégítse, és kiegyensúlyozott. Igen, és az is általában ugyanaz a kicsi, rövid szakasz, amit itt körbe mennek az épület körül, mindig, mert minek menjek messzebb, meg stb. Igen. Vagy sose viszik ki mondjuk az erdőbe 6 futkorászon egy kicsit magának. Igen, az is egy inger szegényé tud válni egy idő után, persze. Mindig ugye az útvonal. Most nézzük így általánosságba, tehát egy Magyarország nyilván. Te úgy gondolod, hogy itt az átlagember, vagy a legtöbb ember alapvetően jó gazdi? Vagy jó állattartó? Wow! Hát, most erre az jut eszembe, hogy a pokolba vezető úz is jó szándékkal van kikövezve. Ez igaz. Jót akar, de nem jól csinálja. Ez a legveszélyesebb, amikor emberi tulajdonságokkal ruházzák fel a kutyát, tehát abszolút nem látják, hogy milyen, vagy hogy melyik reakciója mit jelentene, abszolút nem olvassák jól a jelzéseit. De ettől függetlenül azt mondom, van remény, tehát alakulunk, nem véletlenül dübörög az állateldelt piac sem. Azért a kozmetikák is folyamatosan nyílnak, tehát... De ezt jó hallani, hogy alapvetően akkor legalább pozitív irányba megy. Szerintem igen, azért ezt lehet mondani, hogy egyre tudatosabbak akarunk lenni ezzel a kutyás témával. Viszont pont visszakanyarodva amit még valamit az elején mondtál, például az állattartás motivációja. Van egy nagyon nem polkorrekt véleményem erről, de a legtöbb állattartó egyetért velem, meg szerintem úgy nagyjából eddig mindenki azt mondta, hogy persze érti, elhiszi, hogy sajnos a legtöbb ember nem a megfelelő indokokért tart kutyát. Nem azért, mert tényleg szereti a kutyát, vagy neki van egy személyes kötődése ahhoz, vagy valami, hanem én úgy gondolom, hogy minden ember vágyik arra, hogy legyen hatalma valami felett, és legyen valamilyen hangja, vagy lenyomata, hogy úgy mondjam, és erre egy állat, főként egy kutya, az egy nagyon jó eszköz. Sajnos, hogy egyesek kiéljék a felsőbbrendűségüket, vagy a narcizmusukat, vagy akármi más, mert mindig az egy kutya, az mindenhogy szeret, akármi van, adsz neki enni, és akkor te leszel az Isten. És én úgy gondolom, hogy sokan nyilván nem tudatosan, tehát ez full egy tudattalan folyamat, de hogy azért tartanak kutyát, hogy pont, hogy ezeket a belső vágyaikat kiéljék. Ez nagyon összetett, igen. Van. Ami alapvetően nem tehát én ezt is elfogadom, mint szándék, félreértés ne essen, tehát ez egy teljesen okés dolog, csak ez sokszor abba csap át, hogy az állat szenved, mert tipik Marika nénis példa, hogy mész, és látod, hogy a szegény kutya semmit nem csinál, mert alapból meg se volt nevelve, és akkor folyamatosan ordít rá, meg kiabál, hogy miért ezt csinálod, miért azt csinálod, jaj, most miért oda mész, meg mit csinálsz, és akkor ezt látva így nézem, hogy szegény állatnak semmi jó nincs az életébe, és ez az ember se tudja épp, hogy mit csinál. Tehát itt csak arról szól az egész, hogy valami fölött álljak. Hát ilyenek is van, de szerencsére az állatok ezeket sokkal jobban tolerálják, mint mi emberek. Hát, nem ilyen kis... Vagy ki tudja. Vagy jól átszázzák. Egy jó kis traumakötés sose az. Nők szerencsére ilyeneket nem kattognak. Stockholm-szindróma, hát vannak igen, ilyen nagyon szép terminusok erre. Ki lehetne hegyezni mindenre. És hát így már körbe táncoltuk a izét, de azért mégis, hogyha hogyan kéne jellemezni mondjuk egy nagyon rossz gazdit, vagy mitől lesz valaki mondjuk egy szuper jó gazdi, és mitől lesz egy szuper rossz gazdi? Hát szerintem a szuper jó gazdit már régi jó körbe írtuk.
Tehát akkor mi csak rossz gazdi, nem állatkínzó, meg Nem állatkínzó, csak rossz. Csinálná csak rosszul? Tehát az állatkínzó szerintem az egy beteg állat, az egy totál más kategória. Más kategória, jó. Az nem rossz gandi, az egy szarember. Jó, egyetértünk. Az már a tulajdonos fokozat alatt is van. Oda még ördögügyvédje nagyon tudok lenni. Már az se igen. Hát ez, amikor spórolni akar a kaján, nem veszi figyelembe, hogy rosszat tesz fel a kutyának, most megint nem akarok gusztustalanul fogalmaz, mindig az egészségügyi tüneteket nem veszi figyelembe, hiába vakarja magát szét a kutya, akkor is ugyanaz, mert az a legolcsóbb, és feleslegesen nagy mennyiséget, és nem látja értelmét az oltásoknak, az ivartalanításnak. Ezeket tipikus hibákat. Vagy nem változatos az étrend, mondjuk, vagy akármi más. Hát meg tényleg nyűg neki a kutya, mégsem ajándékozza tovább, mert nem tartom bűnnek, tehát ez a keresünk másik gazdi, ez egy nagyon felelősségteljes döntés lenne. Vagy a legújabb fokozat, hogy a menhelynek a segítségét kérni. Tehát, hogy a menhely úgysem tud helyet biztosítani, úgyis azt fogja mondani, hogy egy gazdás kutyát oda vinnének, hogy nem, köszönjük, de a kapcsolatrendszerükön keresztül sokkal több emberhez eljutnak, és sokkal hamarabb gazdásítható a kutya. Na, az egy nagyon felelősségteljes döntés lenne, hogy akkor valaki látod, hogy nyűg neki, mégsem szabadul meg tőle, az is már a rossz tulajdonos kategória. Igen, szerintem van egy ilyen negatív stigma, hogy ebbe sokan nem mernének beleállni, hogy ja, igen, bazd meg, hoztam egy rossz döntést, és igazából... Túlnőtt rajtam a feladat, igen, és inkább szenved vele. Vagy nem okoz annyi örömöt, mint gondoltam, több a nyűg, szerintem ez semmi baj. Én azért nem tartok kutyát, mert tudom, hogy nekem az nyűg lenne, hogy random alkalmakkor mindig le kéne vigyem, vagy valami. Tehát, hogy én csak ilyen ember vagyok is, de ezért nem fogok egy állatot idézőjelben megkínozni, hogy ezt kipróbáljam, hogy hát, ha mégse így van. Így van, így van. És szerintem ezzel nincs baj, ha valaki belátja, hogy oké, hibáztam, akkor vagy elajándékozom, vagy új otthont keresek neki, vagy bármi más, szerintem attól nem vagy kevesebb, hogyha azt mondod, hogy ez egy... Így van, nekem is sajnos van olyan a vendégkörömben, aki tipikus, kistestű, fejes szőrű, keverékkutyus, ingerszegény környezetben, nincs otthon a család, egész nap ugat, már minden szomszéddal összevesztek, ennek ellenére nem hajlandók elajándékozni, holott amúgy tényleg nincs vele foglalkozva, különösebb traumát nem okoznának a kutyának egy új helye, de milyen dolog lenne az, hogy mi megvettük ezt a kutyát, és most meg tovább vagyunk. Hát mondom, jót tennél vele például. Pontosan, meg magát, az a durva, hogy sokszor maguknak is, tehát hogy én nem értem, hogy nekik is jó az áldozat szerepüknek, mondjuk, hogy van mire panaszkodni. Jaj, már megint ez a nyüves kutya ezt csinálta, vagy megint ezt le kell vigyem sétáltatni, és akkor van mire panaszkodni. Állandóan stresszben hazajön, na most kirúgjon rám az ajtót, mert kikészítette a kutya, meg felébresztette a délutáni alvásába. Nem vállalnám. Wow. Lehetem konfrontálódni. Közben csak annyi, hogy mindjárt egy óránál vagyunk. Gondoltad volna? Én nem. Mindig annyit beszélünk. Meg mindjárt ránk sötétedik, de nem bajosan, nem vagyok hajlandó fényt oltani. Még egy-két ilyen villámkör, de nyugodtan ki lehet fejteni. Az egyik, ami nekem a szívemhez közel, mint a kiégés nagymestere, hogy voltak-e terveid valaha kiszállni, vagy kiégni? Nem terveztem. Diverzifikálódni, egy kicsit más irányba menni, váltani? Szerintem én 12 év alatt azért úsztam meg ezt a kiégés témát, mert egyrészt állatokkal dolgozom, és ott csak pozitív energiák vannak. Ez ennyit számít? Dobzódni lehet. Ott mint aki emberekkel foglalkozok, kicsit ilyen nehéz elképzelni, hogy mindig csak valami pozitívot adjon, vagy... Igen, egy embernél óhatatlan, hogy most szegénynek szarnapja van, rossz a kedve, olyan dolgok történnek vele, ha meg te is van benned egy kis empátia, akkor magadra veszed. A kutyánál ilyen nincs. Ő inkább elviszi a negatív energiádat. Tehát nekem még olyan nem volt, hogy hoznak kutyát. Egész nap dolgozni. Megint itt van soha nem fricike, vagy nem. Megint csörög a telefon, soha nem volt ilyen. Lehet, hogy azért is, mert én ezt nagyon sokáig szinkronba csináltam mindig más munkákkal, és nekem mindig felüdülés volt a kozmetika pluszba. Tehát... Igen, meg tudtad tartani azt az élvezeti faktort. Igen, hogy nekem ez ajándék volt. De így az évek alatt az se változott, hogy mondjuk, ez nagyon hülyén hangzik, de hogy mondjuk mennyire szereted a kutyákat, hogy sose jött egy ilyen, hogy na most már faszom ki van velük, még egy szőrt le kell nyírjak hozzá. Nem? Tehát, hogy mindig ugyanolyan töretlen maradt a szeretet. Igen, mindig nagyon kíváncsian várom, hogy milyen kutyust hoznak,
mit lehet belőle kihozni? Hát, ha most akkor végre hagynánk, hogy valami más frizura felé menjünk el. Van egy ilyen tökéletes szőrű kutyusunk, neki mindig más-más fazont vágunk, az is fodrász, szereti a változatosságot, saját samponja van, vele nagyon. Az igen. Ezek a pihenések, ezek Már az igazi tényleg luxus. frizura készítős kutyák, azokat nagyon szeretem. Ki tudod élni magad. Meg volt egy sikersztorink is, amikor hoztak egy nagy testű, puliszőrű, ők pulinak mondták, de hát egyáltalán nem volt az, és már 4 éves volt a kutyós, rendkívül rossz állapotban, tudod, úgy össze volt rasztázod, hogy húzta maga után a földön, meg hasonlók, soha nem járt kozmetikába, kitűnően tűrte, kiszabadítottam, ott is ez, hogy hát mennyivel jobb kedve van a kutyának, mennyivel aranyosabb, bújósabb, onnastól kezdve rendszeresen hozták. Fél évente szépen ott voltak vele, és akkor már nem szabadultak. Ez az ideális, és ezt nem lehet megtanítani. És nem rosszból hanyagolták el a kutyát, hanem kész. Nem tudják. Ott volt, etettem, itattam, nem gondolták, hogy most ez kozmetikában is kell, csak már feltűnt nekik azért 4 év után, hogy szegény ki sem lát, meg büdös is, és akkor jött az. Ez lett a másik kérdésem, hogy ha nem másért, azt nem érzik, bazd meg, hogy büdös az a kurva kutya. De hát nem a simogatós volt, hanem láncon tartott. Ja, tehát... oh fuck. Hát jó, akkor nem, már nagyon büdös, ha még meg nem pázsit volt, hogy szarul nézett ki rajta a kutya, hanem az udvar végébe. Bejött már valaki az udvaron, mi ez a szó? Hát csak puli, ott van hátul 200 hektár. Ő így őriz, nem hanggal. Biológiai szegényke. Júj. Kedvenc kutya? Szákessző tacskó. Igen, a tiéd is olyan, nem? Igen. Nekem 25 éve tacskóink vannak. Hogy hívják? Áfonya. Blueberry-t akartam mondani, de áfonya. Igen, őről volt elnevezve a Jól bolt. szolgál egészsége? Nagyon jól. 12 éves lesz karácsonykor, de nem mondod meg. Isten éltesse. Most váltottunk rövid bundára, de hát ez is nagyon jól áll neki, nem tudom hibázni. És ha te lennél kutya, milyen fajta lennél? Hát ezen még nem gondolkoztam. Tipikus hát figyelj, azért lehet, hogy tetszik egyfajta kutya, de tudom, hogy másik kutya társadalmilag jobb státusznak örvend, úgyhogy inkább lennék mondjuk egy milliómos öléből, simogatnának, mint hogy valami láncra vert lehet, hogy tetszik egy agár, vagy nem tudom, de mikor szaladgálni kell ezerrel. Én nem lennék az. Egy doberman lennék, azok jól néznek ki. Az menő. Azt félem. Kihegyezett fülekkel, láncos nyakörvel. Én félek az ilyenektől, azért. Azért. Tudod, inkább tiszteljenek, mint szeressenek. Igen, erről jut eszembe, hogy én, mint félős emberke, alapból nem azt mondom, hogy nem voltam állatos sosem, mert ugye voltak körülöttem, meg volt falusi nagymamám, meg sokat voltam kint, meg tehát voltam állatok között, de úgy valahogy, mint kisvárosi gyerek, nekem sose alakult ki ez a hatalmas nagy állatszeretetem. Meg a másik apró információ az, hogy ugye, mint aki Romániában nőtt fel, ugye notórius az ország arról, hogy rengeteg a kóbor kutya, még mai napig is egyfolytában. És én ugye annyiszor lettem megkergetve, megtámadva mindenféle kutya által, hogy eléggé rossz beidegződésem van. Tehát, hogyha már egy ugató kutyát láttok, vagy valamelyik, amelyik nekem ugrik még ha játékból is, a többi, az nem jó érzéseket vált ki belőlem. Maximálisan megérthető, igen. És erre tudnál adni pár tippet, hogy legyek nyugodtabb mondjuk kutyák körül. Főleg, mikor jön egy ilyen nagy testű, és azt mondja, nyugi, még soha semmi rosszat nem csinál. Az nem jó kezdés, egy nagy testű kutyával szembenézni. Hát ez is hallod így a ketrecet rá. Igen, rágja ki fel a dróthálót, igen, az nem bizalomgerjesztő. Hát, jót kérdeztél. Csak ezért, hogy traumatizálva lettél, és ezt szeretnéd ezt elengedni, ezt a félszt? Vagy... Tudom, hogy szerintem elengedni nem lehet. Mindig ott lesz az a félsz, ha megugat egy kutya, vagy valami. Most erről nem tehetek, de maga, hogy érezzem magam komfortosabban. Paprikasprayvel. Bunkós botta. Nem mondtam. Így olyat tudnék elképzelni, hogy mit tudom, például össze egy csajszikával, akinek van kutyája a lakásban, és akkor azért kénytelen. Kutyás csajok, figyelem. Halló. Vagy nem tudom, hogy ennyire erős a traumát, hogy ilyen benti kutya se... Nem, azért benti, tehát minden kutyával el vagyok, még egy kintivel is, csak hogy nekem igen, meg sokkal lassabban barátkozok velük. Tehát egy idő után már azért én is elfogadom, hogy jó, valószínűleg nem fog széttépni, de azért tudod, más egyből oda megy, és jaj, milyen kis cuki, meg... Olyasmi jutott eszembe, hogy mondjuk, ha te vinnéd el kutyaiskolába,
És akkor te foglalkozol vele, te próbálsz vele kötődést kiépíteni, kicsit te... Ez félelmetes. Lehet, hogy de csak addig csak abban az 1 órában, amíg kutyaiskoláztak, utána mehet vissza a gazdiához, csak egy kicsit trenírozni magadat, meg az elmédet, hogy... Igen, a másik ismerősöm majdnem ugyanezt mondta, ő azt mondta, hogy miért nem megyek el milyen menhely sétáltatós valamire. Hogy Ja, azt hittem, hogy menhelybe bedugni a kezedet. Ja, nem, mert azok is traumatizált kutyák, az nem jó. Igen, mind a ketten traumatizált. Kéz nélkül traumatizált. Nem, de ő azt mondta, hogy hát ott vannak nagyon jó fej kutyák, meg stb. El tudod vinni, megsétáltatni, visszarakod, aztán mehetsz dolgodra. És akkor igen. Ez ilyen szoktatás, kognitív terápia az egész igazából. Ez jó ötlet. Igen. Hasonló, ja. De lehet, hogy egyszer már, őszintén még például macskásabb vagyok, de azért a macskákat se szívesen látom, hogy mások azért szívesen nyakukba emelik, meg az ölükbe, meg minden. Én azért mindig összerezzenek, hogy jó, itt vagy az ölembe, de megmarsz, hogy valami nem szeretnél. És akkor belém makasztja a körmét. Na látod, erről beszéltem. Bizony. Ez könnyen előfordulhat. Vannak ilyen félelmeim. És még egy utolsó poén kérdés. Ha egy szóval jellemeznéd magad, mi lenne az? Átmentünk pszichológiába. És még nem is volt időnk semmi olyanra, látod? Hál' Istennek. Jézusom, egy szóval. Szenvedélyes. Szenvedélyes? Ez jó. Én is, mikor felírtam a kérdést, gondoltam, hogy én mi a faszt válaszolnék, biztos nem tudnám így. Megvárjuk. Ja, a robot. Az a legjobb szó. Azt látod, a szenvedés ellentét, én egy robot Mi Sheldon az agymenőkben, mi? Ezzel a mentes robot. Mindent itt ki kell kalkulálni. Na jó, szerintem jó, túl ugrottuk az időt így is. Majd összeolózok. Nagyon, nem kell itt semmit se összeolózni, ez tökéletesen megfelel. Aki akarja, azt tudod, így keresztül lehet húzogatni. Én ki fogom írni felülre is, hogy hallgassátok szeretet, de 1 óra hosszú, baszki. Ja, csak kicsit rövid beszélgetéske. Hideg élelmet készítsetek mellé. Igen, hát aztán takarítás közben, meg mosogatás. Háttérzajnak. Mindig ilyenkor szoktam ilyen podcasteket berakni, úgyhogy az kikapcsol legalább, meg hallok valami normál beszélgetést. Tudod, amit nem kell megjegyezni, nem kell odafigyelni nagyon, hogy most minden szavát halljad, hanem csak úgy nagyjából igen. Látni, hallani. Hát köszönöm szépen a vendégeskedést, meg a köszönöm, beszélgetést. Nagyon sok újat tanultam, és remélem más is majd, aki hallgatja, meg úgy majd legyen. A kommentekbe szétszibálnak, hogy azok nem értenek semmihez. Letiltom, micsoda állatkínzók, meg faszom tudja, mi biztos előfordulhat. Törlés. Igen, egyébként nem tudnád, de van a YouTube-on ilyen automatikus kommentszűrő, hogy mikor feltöltöd a videót, be tudod állítani, hogy milyen erősen szűri a kommenteket, és ő már tudja, hogy ez mondjuk valami rossz indulatú szar, akkor azt kiszedi. Tehát, hogy mindenfajta cenzúrát lehet már anélkül, hogy én kell egyenként töröljem. Nem, mintha zavarná, hát mindenkinek szólásszabadsága van, csak de azért minek oda jönni és oda kaksizni. Így van. Nem szükséges ez. Valami utolsó elköszönő üzenet, bárki? Nem, ez teljesen jó. Egy kis önreklámot azért adjál, hát én mindenkinek nagyon ajánlom, hogyha Barbie-val szeretne dolgozni, vagy a kis kedvencét rábízni, akkor most nem elfogultságból, mert az én barátom és én ismerősöm, hanem... Meg nem ismersz másikat. Igen, fegyveri told. Igen, hanem igen. Tényleg én is mind szakember, meg mint akit már ismerem régóta, és látom, hogy dolgozik, meg hogy áll a munkához és a szakmához, azért én ezzel ajánlom, hogy nyugodtan bízzatok rá. Ennél jobb reklám nincsen, amikor szájról szájra terjed a híre, amikor ismerős ajánlom, amikor már jó tapasztalata van, és azt szerint jönnek hozzád, az nagyon jó. És ha lenne kutyám, is biztos, hogy igen, túl leszel a traumákon majd. Igen, majd egyszer lesz, hogy Barbie, képzeld el, van kutyám is, meg kéne nyírni. Dobd be, mondd el, hogy valamit csináljunk már vele. Szóval te mondtad, hogy az jó. Igen. Ja, hát köszönöm szépen még egyszer. Én is köszönöm. Jó, aztán majd hát legközelebb még itt maradtak témák, sajnos lehet mindenbe bemenni 1 órába, de majd legközelebb más irányokat is megnézzünk, amiket te azt mondtad, hogy kerüljünk el. De látom, most már nem kell félni. Jó. Úgyhogy köszi még egyszer. Sziasztok! Sziasztok!